Képzeljétek el, eljöttünk ide Ambatóba, és egy olyan lánynál szállunk meg most két éjszakát, aki baglyokat gyűjt. Már egyet túléltünk. Egyet túléltünk, igen. Jól látod. Baglyokat dokumentált. Oké. Tehát az a lényeg, hogy itt komoly bagolygyűjtemény van. Ennek a hölgynek itt valami megmozdult valahol legbelül a baglyokkal szemben, és úgy döntött, hogy baglyokat gyűjt. És hát itt mindenfele baglyok vannak. Nagyon magas szinten. Nézzétek! Még az óra is bagoly. Nem tudom, hogy hány bagoly van itt. Még nem sikerült megszámolni őket, meg se próbáltam, mert szerintem ez még csak egy kis rész itt, amit van. Minden csak bagolyból áll. Amúgy, ha megnézitek, ezek végig bagolyok. Ez egy ilyen bagolyház. Mindenütt ott vannak. Amerre csak a szem ellát. Ó, oh, ez egy macska. Még bagoly. Hihetetlen, de szinte mindenhol a ház minden szegletében, ahova csak nézünk, tök mindegy, merre fordítom a kamerát, bagoly van. Bármerre nézünk. Ez egy igazi baglyos hely. Elmondanám, hogy ebben a városban, Ambatóban, az egész városban a legérdekesebb hely ez a lakás és a házigazdánk. Ez a baglyok háza, és az Anna Maria, ő egy varázsló, egy boszorkány. Úgyhogy a város nagyon uncsi, de ez a lány az nagyon érdekes. Azt tuti. Itt van Anna Maria. Ez itt a bagja, és ott van a holdfényes éjszaka. Ja, és persze a kulcsunk is. Bagoly öngyújtós. 3 perc alatt nem tudom bemutatni az összes baglyot, ami van ebben a házban. De talán ezek lehetetlen dolgok, hiszen itt több száz bagoly van. Több száz mindenhol. A ház minden szegletében. Például, ha benyúlunk mondjuk egy egyszerű ilyen torta formáért, akkor mit látunk a torta formán?
egy jó kis szíves bagyot. Nagy szívvel. Szép kis tortát lehet ebből csinálni. Apró részletek mindenütt. És íme a mi szobánk. Ez itt az előszoba. Kis Halloween party. Bum bam bum bum bam bam. Din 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 din. Din din. Komoly. Komoly bagoly gyűjtemény. És ennek még nincs vége. Nagyon szép díszes bagyok is vannak ám. Érdemes szemügyre venni ezt a könyvespolcot. Minden részletében ott rejlik sok-sok apróság, mint kis csecsebecsék. Istenek vannak itt.